Egyet. Nagyon csíp. Ide a tejet. Tíz perc. Addig tart. Ja. A tej... Való. Tartsd a szádba. Nagyon rossz, meghalok. Lehet nem lesz elég a tej. Nagyon fáj. Menjünk. Így le. Nem megy, Robi, nem megy. Mennyi tej van még? Nem fog másik oldalra is lyukadni. Nem volt az elején édes? Nem rossz volt az elején. Nem volt egyáltalán édes az elején? Nem lehetett meghalni? Nem lesz. Ebben sok a vitamin, teli van C-vitaminnal. Nincs le eddig. Hát, vele jár. 10. Mennyit eltel? Szerintem már vagy 3 eltelt. Ó, még 7 percet meghalok. A zsírt teszel, vagy tejet, az is jó. Mind a kettő emul össze. A zsír az nagyon enyhíti. A zsírt nem eszek, nem szeretem. De nem muszáj ezt tenni, de nem múlik. A zsír az nem víz, csak rosszabb lesz. A zsírt kóstold meg, az nagyon enyhíti. Tedd a nyelvedre. Tényleg tegyél zsírt. Meghalok. Miért nem akarsz zsírt tenni? Az a legjobb. A fehérje túltengésem lesz. Ez abban is csak vitamin van. Nagyon rossz. Már most már egyre enyhül. Már most már innentől már csak jobb lesz. Már nehezén túl vagy. Fú, meghalok, Robi. Ez nagyon rossz. Meg fogok halni. De próbáld már ki a zsírt egy kis kanállal legalább. Nem szeretem most. Hát de nem kell megenned, csak tedd a nyelvedre. Nem, adjál. Jó van. Ja, sírok. Én csak jót akarok neked. Ez eszméletlen rossz. Ez jó. Ilyet ettem. Egy sárgát nem akarod megkóstolni? Nem, soha többet.
Ez rosszabb, mint a halál. Ez kegyetlen, ebből ez brutál. Na, mindjárt ötödik. Tej nem kell? Vagy már nincs benne? Vagy mi van? Nem, hogy van-e benne, de most... Nem zsibbereg a keze. Gyomra még. Ez eszméletlenül rossz, nagyon. Jó, de nem létezik, ha büntet engem, hát ki tud ennyire csinálni? Na, mit hittél? Könyvgázról vagyok meg, ez könyvgáz. Az erősebb egy fokkal. Egy fokkal? De még mindenem csíp, az egész állam. Kitudom az orrom, taknyom rá meg. Nagyon rossz. De ég a gyomrom. Jó Istenke, a mennyben van amúgy, nem látom. Még egy órát utaztunk a kocsiba, még itt is szenvedek. Már most már enyhül, nem? Enyhül, igen, enyhül, egy kicsit. Idegroncs lettem. Itt helyben megbolondultam. Azt hiszed, ott azon. Azt se tudok. Meghalok. Meg fogok halni. Nem ez most. Szépen, de járva. De csak már megígértem neked. Amúgy jól bírod, nem ittál olyan sok tejet. Kízod magad rendesen. De nagyon csíp. Itt amúgy, itt. De amíg az elején, amikor ettem, még kicsordult a könyv a szememből. Láttam, hogy micsoda sírsz, vagy mi van? Ez gyengébb. Gyengébb. Jó van, ez se kell. Látod, csak olyan paprikát, hogy nem csípős, tudod melyik? Az a sárga. Tudom. Ebből a rehabra tettél nekem. Az csak jó volt megtapasztalni, nem? Hát, nagyon. Ilyen meglepetéség kéne kívánok. Olcsó volt, csak 550 font. 550, azt még szenvedek 550. Hát a gyerek, azt hittem, ma fogok halni. Jaj. De nagyon csipít a torkomat itt. Meg fogok halni. Már most már jól leszel. Jó. Én is jövök, nekem is van. Nem szabad levegőt venni, az a titkomat. Titka. Gyomrom nagyon itt. Nem mondom neked. Újra tudsz maradni végig, megetted, az már mentél is. Ilyen zsér van itt. Hú. Képzelődök vagy. Szerinted, de ezt kétszer csíp, tudtad? Mi? Ez legalább ugyanígy fog csípni a mész WC-re is. Csak bazd. Nem megyek. Hát gyere. Ilyen fájdalmat még életemben nem értem. Egy felbecsülhetetlen ez az élet. Extrém.
Mi? De miért a piros jobban csíp, mint a sárga? Ugyanúgy csíp mind a kettő. Kóstold meg! Ez volt az utolsó. Apa, azért, hogy megetetem. Mindkettőt. Úgyse eszi meg, nem meri. De amúgy lehet megmerijedni, mert nem tudja, hogy milyen. Apa, vett a paprikát. Az itt helyben meg én fetregjen a főd. Amúgy mikor jön azzal, kíváncsi vagyok, hogy megeszi-e vagy nem. Hát de nem mondja neki, csak mondja, egyél. Egyszer küldtél ilyet, nem össze volt darálva venni. Ezért csináltam egyszer belőle ilyen szószt. Az. Ez jó lett. Jó, te gyere. Hú. Már lejárt. Mondjuk csíp mély. Csíp, így. 10-es kávon lenne 7-es. És akkor először... 20. 20-nál kezdődött. Volt, amikor 15. Akkor jó volt, amikor rágtad. De amikor elkezdted rágni, tudod, az vártad a hatását, hogy milyen, ez meglepődtél. Meg nagyon meglepődött egy gyerek. Nem is. Először mondom, Robi azt mondta, édes lesz. Ebből szépen a számra, ebből, mint a petárd olyan volt. Egyből berobbant a számba, azóta csíp. Pedig az elején van amelyik édes. Olyan, mint a barack. Hát, Jó lédús minden, de utána elkezd csípni. Hozok csipkentünk. De tejet is kijöntött. Jó, már jobb leszel. Már hogy ne lennék jó, hogy én mindenkel kívánnék tejnek mindkét oldalát, ezt nem értem. Micsoda? Miért kellett kívánni mindkét oldalát? És ez nézem, viszont így az szabad meg kijön. Ez nagyon rossz volt. De most már gyomrom én. Hát elmúlik, de fél. Nekem is vált utána amúgy alsam. Hát, te gyere. Már jobb amúgy, jobb. Nem sokkal, az most gyomromba érzem ugyanezt a fájdalmat. Nekem nagyon-nagyon fájt a hasam utána. Hát nekem is nagyon-nagyon fáj. Akkor már nem csíp a szádban, már amúgy. Hát azt nem mondom. De nagyon fáj, mint egy gyomrom fáj. Azt mondod, ettől meg lehet halni. Szétégeti a nyelőcsöveket. Nem lehet, vitamin. Ilyen vitamint nem kér. Amúgy a szaga nincs is benne semmi. Olyan, mint a barack, mondom. Csak utána elkezd, csak rafinált. Én is a legnagyobbat választottam, meg a legérettebb. Most hoztál 2 napja. 2 napos. Ez hol terem ilyen? Meg Tájföldre. Ez hol Tájföldre? Hogy esznek ilyen? Van, aki még a szemébe is belőtted a zseli. Jó, de gyere. Jó lett volna nekem a sima paprika. Hát nem lehet összehasonlítani ezzel. Ez nem, gyöngypaprika. Nagyon rossz. A tejből ennyi marad. Az tele volt. Tegyél zsírt a szádba, meg ilyen. Aztán miért tettél? Pirosat vagy sárga? Nem tudom, ott videóban megvan. Mi? Videóban megvan, nem tudom milyen volt. Szerintem piros volt az is.